Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban egy újabb Keychron billentyűzetet szeretnénk számotokra bemutatni, ami nem más, mint a V1 Max. Ez ugye egy 75%-os vezeték nélküli mechanikus billentyűzet. Korábban már láthattátok ennek a nagyobb testvérét, ami ugye egy 95%-os kivitelű billentyűzet volt, úgyhogy most úgy gondoltuk, hogy elhozzuk számotokra ezt a picit kisebb, kompaktabb, de ugyanolyan jó minőségű és ugyanolyan király billentyűzetet, és tudásban is nagyon hasonló. Azért nem is tettem most ki ide a dobozból lévő cuccokat, amik magában a dobozban vannak, mert szerettem volna számotokra bemutatni így a dobozt is. Nagyon király a logó, és gondoltam, megmutatom. Ugye nyilván kapunk a különböző switchekről leírás, mi hogyan működik. Ezekről már ugye nagyon sokat beszéltünk itt a különböző Keychronos billentyűzetek kapcsán, hogy melyik hogyan működik, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok rá, meg tudjátok nézni a csatornán, de ugye az After Hours-nak az oldalán is meglelhető ez a kis információ halmaz, úgyhogy nyilván oda is fel fogtok tudni menni. Ugye azt a videó elején elfelejtettem számotokra mondani, de magát a Keychron billentyűzetet az afterhours.hu-tól kaptuk ismételten, úgyhogy innen is nagyon szépen köszönjük nekik, hogy biztosítottak nekünk egy ilyen V1 Maxot bemutatásra. Akkor, amit ugye megkapunk, az természetesen egy valag alkatrész, ahogy a Keychrontól már megszokhattuk. Tényleg minden benne van, mindenre gondoltak, úgyhogy ezeket mutatom is számotokra. Ugye, ahogy említettem, egy ilyen kis switch bemutató van még benne, ugye természetesen kapunk egy használati útmutatót, illetve egy gombkiosztást, hiszen magát a billentyűzetet tudjátok használni Mac, illetve Windowsos kivitelben, és itt ugye a gomboknak a funkciói azok változnak, úgyhogy kaptok hozzá egy ilyen leírást is, hogy mit, hogyan tudtok használni. Ugye a dobozban benne van természetesen maga a billentyűzetünk, ami ugye előre összeszerelve érkezik, szóval nektek nincsen más dolgotok, mint kivenni, és a megfelelő üzemmódban használni. Kapunk egy USB-C, USB-C kábelt, egy szövetborításút, ez egy nagyon király jó minőségű kábel. Kapunk egy switch, illetve egy kupak leszedőt, ezt már így egyben biztosítják. Ugye van nekünk egy átalakítónk, ami az USB-C-t alakítja át USB-A-ra, és ebbe tudtok beledugni akár egy olyan kis átalakítót, vagy ahogy akarjátok tulajdonképpen használni. Ugye itt is van még nekünk egy plusz átalakítónk, ami az USB-C-t USB-A-ra alakítja át. Ugye az egyik egy apás átalakító, a másik pedig egy anyás, szóval ezzel hosszabbítani is tudjátok magát a kábelt. Kapunk a billentyűzethez egy szétszerelő kitet, egy csavarhúzóval, egy imbuszkulccsal, illetve kapunk pót csavarokat, hogyha esetleg arra adnánk a fejünket, hogy szét akarjuk szedni a billentyűzetet, és miért is akarnánk szétszedni magát a billentyűzetet, hiszen ezeket a switcheket akár újra lehet zsírozni, hogy még jobb legyen a kenésük, még halkabbak legyenek. Ugye hozzánk most piros switcher érkezett maga a billentyűzet, és ez már így is elég hat, de még lehet rajta picit finomítani, hogyha akartok. Illetve kapunk hozzá különböző kupakokat. Jelen pillanatban nekünk a billentyűzet Mac-re van felkonfigurálva, úgyhogy a kis csomagunkban természetesen megkapjuk a Windowsos gombokat is. Ugye itt ami eltérés a Command, illetve a Windows gombok, szóval ezeket le tudjátok saját magatoknak majd cserélni, hogyha szeretnétek. Nehézség tulajdonképpen nincs benne, mert egyszerűen fogod, leszeded, kicseréled, és akkor így fogod tudni használni. Még mielőtt nagyon belemennénk abba, hogy maga a billentyűzet még milyen plusz funkciókkal rendelkezik, meg akartuk számotokra mutatni azt, hogy miért is tud ilyen halk lenni ez a típusú billentyűzet. Ugye azért van, hogy attól függően, hogy piros, kék vagy fekete switch-el kéritek magát vagy barnával magát a billentyűzetet, ugye mindegyik switchnek más a hangja, de ennél a típusú billentyűzetnél mindegyik egy picit lágyabb tud lenni, és ez annak köszönhető tulajdonképpen, hogy maga a billentyűzet ugye úgy épül fel, hogy nyilván van egy házunk, utána megkapunk egy felső részt, ami ugye egy plusz műanyag csillapítás, ugye erre ülnek fel a kis switcheink, utána jön a nyáklap, amit tulajdonképpen tartalmazza a switcheknek a befogadó részét, de és között a két nyáklap, illetve a műanyag csillapítás között, ami ugye tartja a switcheket, van még egy plusz ilyen rezgés csillapítás, hangenyelő csillapítás, ezt most közelről is fogjuk nektek mutatni, de itt a Space-nél tudom igazán bemutatni. De a Space gombnál látszódik ugye az előrekenés a különböző csatlakozóknál, hogy még puhábbak, még halkabbak tudjanak lenni, ugye itt a Space-nél a két feltartó kis állomásunk, illetve a switch mellett, ami ugye középen található a Space-nél, egy ilyen hangenyelő szivacs, és ezáltal ugye tud halk lenni maga a billentyűzet. A Space-nek a gombja, ugye nagyon sok Space billentyűzetnél érezhető az a hatás, hogy ilyen picit libegős, meg ilyen, hát ilyen nagyon szar minőségű a műanyagja, de ez a típusú Keychron billentyűzet, illetve a Keychronok úgy unblock
egy jó minőségű ABS műanyagból készülnek, ezt majd természetesen le is fogjuk írni, de már volt róla szó egyébként a különböző billentyűzeteknél. Szóval nagyon jó minőségű a műanyag, amit használ a Keychron, és ezáltal, mivel egy masszív gombot kapunk, tud halk lenni maga a billentyűzet, hogy nincs az a, hát nem tudom, ilyen olcsó billentyűzet hangja, vagy nem tudom ezt nektek elmagyarázni, de hogy itt maga a billentyűzet is egy picit ilyen merevebb, és tényleg jó a hangja. Ami még itt ugye észrevehető, hogy amikor ugye benyomjátok magát a gombokat, akkor egy picit ugye mozog az egész. Ez is szintén azért van, hogy halkabb tudjon lenni maga a billentyűzet, ez egy ilyen hangernyelő mechanizmus benne. És akkor nézzük meg, hogy milyen érdekességekkel rendelkezik. Ahogy ugye említettem, ez egy vezeték nélküli billentyűzet, de tulajdonképpen egy multimód funkcióval van ellátva, ami azt jelenti, hogy tudjátok egyszerre csatlakoztatni 4 darab eszközhöz, mégpedig úgy, hogy Bluetooth-on keresztül 3-hoz, és ugye tudjátok használni a dongle-öket is arra, hogy csatlakoztassátok. Ugye ez úgy néz ki, hogy a billentyűzetet a Bluetooth módban ugye tudjátok 3 darab eszközhöz, ezt ugye a funkciógomb és a 1-2-3-mal tudjátok váltani, hogy éppen melyik eszközhöz akartok csatlakozni, és akkor amelyik mondjuk be van kapcsolva, egy PC, TV vagy bármi, akkor azt tudjátok majd ezzel vezérelni, és akkor ugye van nekünk ez a Wi-Fi-s dongle-ös megoldásunk, amihez természetesen ugye megkapjuk a vevőket. Ugye kapunk egy USB-C, illetve egy USB-A vevőt, és akkor így tudjuk összesen 4 darab eszközhöz csatlakoztatni magát a billentyűzetet, illetve ugye kábelen keresztül is tud még csatlakozni, de így vezeték nélkül ugye ez a 4 darab, amihez lehet, és akkor vezetékesen meg tudod még egyhez is, de akkor nyilván a különböző funkciók elég nehezen tudnak működni, mert ott akkor a vezetékes kapcsolat van előnyben részesítve. Úgyhogy így néz ki maga a billentyűzet. Ugye korábban a csatornán már bemutattuk ennek a nagy testvérét, ami ugye a 95%-os kivitel volt, ami ott ugye pluszban van, hogy nincsen rajta numerikus billentyűzetrész, egy picit összébb van tolva, de ugye megkapjuk a középső gombsorokat, úgyhogy az tulajdonképpen ennyivel volt nagyobb, de nézzük meg, hogy milyen ennek a hangja a nálam lévő Q6-os billentyűzethez, ami kék switch-el érkezett hozzánk, szóval ez egy picit hangosabb. Barna switch-el érkezett hozzánk, úgyhogy ez egy picit másabb jellegű billentyűzet. Úgyhogy nézzük meg összehasonlítva a méreteket, mert van még nálunk másik Keychron, amit be tudunk számotokra mutatni, úgyhogy nézzétek meg, hogy mekkora méretekkel is rendelkezik ez a 75%-os billentyűzet. Ugye, hogy nagyjából el tudjátok képzelni, hogy mégis mekkora billentyűzetről van szó, mert az, hogy 75%-os, az nyilván sokatoknak nem mond túl sokat, ezért idehoztam egy Keychron K1-eset, ami egy TKL kivitel, de ugye ez már annyival többet tud, vagy egy picivel másképp néz ki, hogy itt ugye megtalálható középen ugye a Dell Home, szóval hogy itt megvan egy különböző gombsorunk, illetve idehoztam az én Q6-os billentyűzetemet, ami pedig ugye egy normál 100%-os billentyűzet, numerikus résszel, meg mindennel. Úgyhogy mutatom is számotokra, hogy hogyan néz ki így nagyságrendileg. Mindegyiket megpróbálom egy sorba rendezni, és akkor látni fog a videón is, hogy tulajdonképpen hogyan is néz ki. Ugye úgy van, hogy a K1-ese az tulajdonképpen egy gombsorral, ugye ez a TKL kivitel, nagyobb, mint a jelen pillanatban a videó tesztalanya, ugye ez a V1 Maxos, megpróbálom inkább úgy, hogy így, és akkor lehet, hogy jobban látszódik. Így. Szóval, hogy tulajdonképpen tényleg csak egy gombsorral nagyobb ez a TKL kivitelű K1-esenk, és hát ugye a nagy, az meg nyilván egy rendes méretű billentyűzet. Tulajdonképpen ugyanolyan gombokat kapunk, nagyon jó, ahogy már a korábbi videóban is mondtam, itt ugye ennek a V1 Maxnak nagyon jók a gombjai, ugye lekerekítettek, itt hogy a Q6-on látjátok, ez inkább ilyen sarkosabb, picit kockább maga a kupakoknak a megdolgozása vagy kialakítása, de nekem ez a lekerekített is nagyon tetszik, és jól is áll egyébként ennek a billentyűzetnek. RGB megvilágítás szempontjából maga a V1 Maxunk, ahogy a korábbi billentyűzet is, ez is inkább úgy világítja át, vagy úgy látszódik jobban, hogyha ülsz előtte, mert így ebben a pozícióban, ahogy most én nézem, nem annyira ütnek át a gombokon az RGB megvilágítások, de ahogy ülsz, ugye nyilván máshogy esik a fény, és máshogy látod a gombokat, szóval maga az RGB megvilágítás nagyon király. Minden plusz funkció rajta van, ugye hangerőszabályozó, ennek is tök jó a gombja, szóval igazából így tök jó, és amit még most meg akarok nektek mutatni, az a különböző switcheknek a hangja. Most meg fogom számotokra mutatni, hogy az előttem lévő Q6, V1 Max, illetve a K1-eselnek milyen hangja van. Ugye a Q6-unk az barna, a V1 Maxunk piros, és a K1-esenk szintén barna, de mivel más a billentyűzetnek a
kialakítása, másképp is fognak szólni ezek a switchek, úgyhogy hallgassátok meg első körben a Q6-osunknak a hangját. Ez volt a Q6-é, és akkor most nézzétek meg a V1 Max. Ez volt a V1 Max, ugye piros switcher, és akkor most nézzétek meg a K1 SL-nek, ami ugyan barna switches, de mivel más a billentyűzetünknek a kialakítása és a felépítése, és ezért másképp is fog szólni ez a típusú billentyűzet, úgyhogy hallgassátok. Remélem, hogy lehetett hallani a 3 darab billentyűzetnek a különböző hangját. Amit igazából fontos megjegyezni, hogy a V1 Maxnak inkább ilyen lágy, kattanó hangja van. A Q6-osnak alig hallható, de szintén ilyen lágy. A K1 SL meg egy picit kattogósabb, nem annyira tompított, de mégsem annyira hangos kattanással működő billentyűzetről van szó, úgyhogy igazából én mindenkinek tudom ajánlani a V1 Maxot, aki mondjuk egy picit kompaktabb billentyűzetet keres, nincsen szüksége a numerikus billentyűzetre, szeretné, hogy normálisan elférjen az asztalon, mert mondjuk kisebb asztalnál dolgozik, és nincsen szüksége magára a numerikus részre. Ugye szeretne egy normális, magyar kivitelű billentyűzetet, hiszen ugye ez a V1 Maxunk is magyar gombokkal rendelkezik, szóval nem kell leadnod azt, hogy neked angol billentyűzet, vagy hogy nem kell alábbadnod a minőségből, hiszen ugye itt is magyar nyelvvel tudod megkapni ezt a típusú billentyűzetet, úgyhogy összességében egy nagyon jó, jól átgondolt, kicsi kis kompakt billentyűzetről van szó. Szerintem minden otthoni munkaállomásnak egy éke lehet ez a típusú billentyűzet, és tényleg jó benne a hangcsillapítás. Úgyhogy ha szeretnétek magatoknak egy ilyet, a videó leírásába találtok egy linket, ott meg tudjátok nézni, illetve, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornánkra, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!